Nézelődünk. Embertelenül nagy az állatkert. Jé, mit látok? Mit látok? Zsírelefántot látok, zsírelefánt. Álljunk meg, nézzük meg ezt a zsírelefántot. Ez valahogy így néz ki, így. Így jön lefelé, kifelé is nyúl a kezek, közben lehet haladni. Kerettörténetek, tehát hogy ezeknek a fontossága is. Tehát, hogy nem szárazon elmondunk egy feladatot, hanem azt kiszínezzük, hogy teszünk hozzá valami olyat, amivel már érdekesebbé válik az egész. Ilyet csinálod, de nem hajom. Így. Nem kell futni! Nem kell futni! De nem hajom, érjen utol mindegy! Könnyen jön, de könnyen is megy vissza. Nem tudom, arra például valamerre kerülni egyet és átdobni azon vagy. És az a láz, az nagyon jó érzés volt. Hogy így az a pörgés, ahogy azt éreztem, hogy az agyam így cikázik, és így a gondolatok, meg az ötletek azok így ilyen iszonyat sebességgel mennek. Aztán az kiderült, hogy jó volt, vagy nem volt jó, de maga az az érzés, hogy most spontánul is meg kell oldani, és itt van ez, és ezzel tudok dolgozni, és itt vagyunk a többiekkel, és összerakjuk, és nagyon-nagyon jó érzés volt. Izgalmas volt nagyon az a feladat is. És ebben nekem az volt a nagyon nagy kihívás, hogy én egy olyan módszert akartam választani, amiben nem a trénerek adják a kezembe mondjuk a beülőt, és én beleülök, hanem a társaim készítenek nekem egy beülőt, és én azzal fogok leereszkedni. És az, hogy ideig én el tudtam jutni egy többnapos, 3 lépcsős képzés alatt, hogy azt mondom, hogy én megbízom abban, amit te kitalálsz, összeraksz, én meg beülök és elkezdek leereszkedni, az nekem egy nagyon komoly találkozás volt magammal, hogy ilyet lehet ennyi idő alatt is, és magamnak is megmerhetem engedni, hogy így bízzak másokban. És ne csak mindig én legyek az, akiben bízni kell. Azt üzenem, hogy nyitottan jöjjönek ide, és biztosan egy nagyon tartalmas és érdekes képzésben lesz részük, és senki ne gondolja azt, hogy nincs mit tanulnia. Felegyenesedhet lassan. Akkor most forduljál el a hangom fele. Forduljál el a hangom fele. Állj két lábon, állj két lábon. Jó. Hát volt egy olyan játék, amikor egy kockának a váza volt megadva, felfüggesztve, és akkor bizonyos szabályok alapján kellett mindenkit átjuttatni azon a kockán. Nekem azt tetszett nagyon, mivel úgy gondoltam, hogy ezt egy fél óráig is lehet játszatni, de akár 2 óráig is lehet játszatni, és a feldolgozás is lehet akár 3 órás is. Tehát, hogy annyiféle dolgot ki lehet domborítani belőle, együttműködés, teljesítmény, tolerancia, egymásra odafigyelés, hogy szerintem bármilyen közegben lehet használni, csak végig kell gondolni, hogy annak a bizonyos csoportnak mi a megfelelő. Eddig is voltak a tarsolyomban 50 játék, de hogy ennek az 50 játéknak 300 féle variációját lehet akár hirtelen is kigondolni, attól függ, hogy mi a célunk azzal a feladattal. És hogy ennek a szabadságérzetét kaptam a tréningtől, hogy ehhez nyugodtan hozzá lehet nyúlni, jól átgondolva ugyan, de hozzányúlva egészen más célra használható játékokat, feladatokat tudunk belőle csinálni. Én azt mondom, hogy az, hogy megállsz és megfázik. Én azt tudom, hogy felkészült természeti adottságot felőle. Nagyon jól éreztem magam, és azt gondolom, hogy sokat adott nekem ez a képzés. Tudásban is, emberileg is, meg hát önismeret bőven, tudatosság. Kicsit abban a szempontból vagyok nehéz helyzetben, hogy ahol dolgozok a pszichiátrián, ott inkább ilyen terápiás szemmel kell ezeket nézni. Viszont az élménypedagógia egy marha jó alap ehhez. Hogy tudom a módszereket, vagyis hogy tanulom a módszereket, tanulom a játékokat, a játékok összeállítását, játéksorok összeállítását, és igazából a terápiás részében kapok ott segítséget, hogy ezt hogy lehet kifuttatni akár a végén, vagy közben, hogy mikre kell figyelni. De sokkal előrébb vagyok, mintha csak beesnék oda, és na most akkor tartok egy játékot. Én nagyon-nagyon sok mindent kaptam ettől a képzéstől. Még nem volt alkalmam kipróbálni, de már most tudom, hogy tényleg ezeket a gyerekekkel való foglalkozásokat tényleg sokkal tervszerűbben, sokkal tudatosabban fogom
fogom tudni megvalósítani, és már nagyon várom egyébként, hogy így ezt kipróbáljam, hogy kamatozhassam így a gyakorlatban is. Nagyon-nagyon jó képzés volt, abból a szempontból is, hogy rájöttem arra, hogy kitárult egy kapu, és hogy ilyen eszméletlen nagy tudás van, amit még meg kell szerezzek, de hogy ez így felnyitotta a szememet, hogy merre szeretnék haladni, hogy tényleg ez az, amivel úgy érzem, hogy foglalkoznom kell, vagy foglalkozni szeretnék. Úristen, ott mennyire forró hely, most Viktor van a legforróbb helyen. Aki esetleg olyan szemlélettel vannak, mint ahogy én is voltam, hogy önkéntesnek lenni nagyon jó. Ez egy felszabadító érzés. Igen ám, csak hogy önkéntesnek lenni az egy elég tág dolog. Ajánlom olyanoknak, akik szeretnek önkéntesek lenni, de szeretnének kicsit professzionálisabban is fejlődni. És ez a képzés erre szerintem csodálatos. Kicsit fejlődni annak tekintetében, hogy az időmmel hogy gazdálkodjak, hogyan osszam be magam, hogy ne szoródjak szét, és hogyan találjak célokat az életemben. Akár csoportokra, munkába ágyazva, akár a magánéletben. Thank you.